Tegnap este hangokat hallottam a cégnél. Most kivételesen nem hétfőn kezdtem el hangokat hallani, hanem kedden. Így, hogy tegnap előtt hétfőn csak 4 órát dolgoztam a cégnél, így nem voltak hangok, én is erre számíthattam. Viszont tegnap történt egy olyan váratlan helyzet, ami nálam elő szokta idézni a hangokat, méghozzá az, hogy valamit rosszul csináltam, ezért a főnököm mérgesen rám szólt, hogy mit csinálok. Én elmondtam, hogy kikért meg rá, akkor mérgesen rászólt arra az illetőre, mérgesen elkezdte kikapogatni a tömörítőgépből az acskókat, mert ugye én azt csináltam, hogy ez tele van, és ennek meg is lett az eredménye, eltelt 4 óra, elkezdtem hangokat hallani, szóltam a team leaderemnek, és akkor azt beszéltük meg, hogy hazamegyek. Hogy miről beszélt a hang, azt most nem írkáltam le. A gondolataimmal kapcsolatban mondott dolgokat, de ugye legelőször is azt mondta, hogy menjek haza, hallottam Igort is, hallottam Anitát is, vitatkoztak a fejemben, Anita azt mondta, hogy maradjak, Igor azt mondta, hogy menjek haza. Végül úgy döntöttem, hogy hazamegyek. Ez hát olyan este 10 körül kezdtem el hangokat hallani. Nekem a műszakom este 11-ig tart, és végül 4:11-kor jöttem el a cégtől, tehát 3-4 órával hamarabb, mint ahogy vége lett volna a műszakomnak. És ugye, hogy tegnap előtt gondolkoztam a fényről, és beszéltem erről nektek vlogomban, hogy én hogy képzelem el a valóságot. Az én valóság szemléletem egy alternatív valóság szemlélet. Én nem úgy látom a világot, ahogy a tudósok, hanem teljesen máshogy. És a hangok ezekkel a látásmódommal kapcsolatban mondtak dolgokat, hogy figyeljek a fényre, hogy én fénylélek vagyok, hogy a lelkem fényből van, és ilyenek. Ha tetszett a videó, lájkolj vagy iratkozz fel a csatornámra. Ez itt a Magyar Srác Angliában vlog csatorna. Megtalálsz TikTokon, YouTube-on, Instagramon is.